Géza, gyere azonnal! Aladárnak már egy órája nincsenek zseniális gondolatai. Csinálj már valamit! Aladár, mit nyögsz ott, mindegy kis siklott vonatnak a masinisztája? Paula, nem tudom, nekem meg a mellkasom szorít. Olyan, mintha egy új adónemet kellene most befizetni. Apa, ez komoly. Lehet, hogy infarktusod van. Ugyan már, biztos csak elrontotta a gyomrát. Mit ettél? Csak egy kis pocalt, 2 adagot, meg a lecsót, a tegnapit. Az senki sem zavar, hogy az életjelző készülékem éppen, hogy csak pislákol. Srácok, ha ez komoly, akkor készítünk belőle tartalmat. Hello! Mondjátok meg, szerintetek marad a családban Y-kromoszómás ember? Még jó, hogy van ez az internetes bejelentkezés. Én beléptem erre a digitális orvosi pontra. Azt írja, hogy 2 óra múlva van itt egy felszabaduló videóhívás. 2 óra? Hát ennyi idő alatt Aladár már feltalálhatná magának a gyógymódot. Sziasztok! Ez itt a Paciens Várólista Szimulátor kihívás. Írjátok meg chatben, hogy Aladár életben marad-e. Halló, Tisza úr, látom a fia, az arca kissé szaggatott. Kérem, mondja a tüneteket csak lassabban, mert a sávszélességünk köhög. Majd én mondom, a fiamnak egy óriási pszichoszomatikus fejfájása van. Vagy az elektroszmog, vagy az ajszint lehet a hibás. Lehet. Vagy a sok politika, fiam. Nekem meg a mellkasom szorít. Nagyon. Talán vége. Na, Tisza úr, maga az, aki azzal jött már tavaly is, hogy röntgenezzük meg? Igen, de akkor még reménykedtem. Az rossz szokás, ne tegye, ez a magyar állami egészségügy. Doktor úr, nem lehetne diagnózist kérni? Dehogy nem. Ha sürgős be tudjuk tenni 2032 tavaszára. A láza mennyi? Nincs. Akkor az nem is sürgős eset. A legkorábbi időpont szakorvoshoz nézzük csak. 2024. november 25-e. Ja, bocsánat, az már volt. 2026. március 17-e. Ez egy csont-térláb specialista. Jó lesz a kett reggel 6 óra? Nincs valami régebbi időpont? És lehetőleg a kardiológiára. Van. Ha elmegy a faluhelyi kistérségi egészségügyi központhoz, ott a reumatológiai rendelésen rögtön nézheti az ortopédsebész. Oda csak egy beutaló kell, 10 pecséttel, de kellene egy röntgen. Tudják, a miénk még a nagymamám idejében is működött, de már 10 éve hibakódot ad. De se baj. Majd elküldöm magukat Pestre. Ott van egy hipermodern gép, amihez egy darabig még van film is. A felhőben van a beutaló. Ezzel már csak a központi előjegyzés iroda épületének 5. emeletén a 7-es számú ablaknál kell regisztrálni, 2 hét múlva onnan majd kapnak postán egy időpontot, ami 3 hónapon belül esedékes. Én megépíthetem itthon a röntgent, ha van hozzá mikro és GoPro. Aladár, akkor maga nálam jövő héttől főorvos. Aladár pedig már nagyon villog. Értem, akkor kiírok neki egy gyógyszert. Ne aggódjon, minden modern. E-recept. Küldöm is a rendszerbe, csak kérje el a kódot a patikusnál, de ne felejts el, hogy előtte aktiválni kell az egészségportálon a tajszámhoz tartozó e-recept hozzáférési token igénylést. Token? Milyen token? Az egy távirányító? És hol aktiválom? Az interneten? Kattintson a betegadatok, majd az e-szolgáltatások, majd a továbbított rejtvényfejtő kód, és ott adja meg a személyigazolványának. Most mi is van? Van egy e-receptem, csak nincsen hozzá ez a token rejtvényem, vagy így nem értem. Apa, ennek a token rendszernek pont annyi értelme van, mint a repoharas token rendszernek. Chat, ti mit gondoltak róla? Géza, ne idegeskedj! Ez csak egy teszt, hogy hogyan vagyunk képesek a digitális egészségügybe integrálódni. Hát elfogyott itt a levegő. Meg a türelem, és az optimizmus is. Posztolok, beteg sors, magyar valóság filterrel. Ha ezt meglátja a minisztérium, még megbüntetnek a humorizálásért is. Ez közszolgálat, anya. Diagnózis. Stabil káosz. Elég a jelemből. Hívjuk a 23. századot. Aladár, hívd az öcsi bácsit.
Biztos van valami sugárvettője, vagy valami megoldást erre biztos, hogy tud találni. MP/X, jelentkezz! Itt Tisza Rádió Fehérvár az 1956 mm-es hullámhosszon. Kapcs for minusz színusz déta. Na mi a baj, Köbüki? Ahogy rád nézek, megint valami retrobetegség támadt. A 23. században már nincs ilyen gond. A gyógyítás azonnali és gondolatvezérelt. Azonnal itt kellene most. Aladárnak a feje majd szétesik, és az elrecepthez kellene valami tokány rejtvényfejtő, vagy nem is tudom micsoda. Nos, először is a nanodiagnosztikai hálózat folyamatosan szkenneli a teljes lakosságot. Amikor az NDH észleli a fejfájást, az enyhe diszkomfort kategóriába sorolja, és automatikusan aktiválja az adagolt gyógyszer aeroszolt, azaz agyat. Akkor már meggyógyult a fiam? Az agyat a központi szubstancia elosztó küldőállomás, SEC azonnal elküldi a lakás szellőzőjébe, ez 10 másodperc alatt megvan. De Géza nagyon fontos, a SEC csak akkor engedélyezi a kezelést, ha a beteg előtte manuálisan frissítette a pszichoszomatikus stressz profilját és az életvételi e-adatbázison, és beírta a napi vízfogyasztását. Ez a protokoll 2026 április óta. De Aladár beírta a napi vízfogyasztását ebbe az elvont adatbázis rendszerbe? Természetesen nem. Tehát amíg az Éva profil nincs frissítve, addig az agya a szellőzőben várakozik. A várható várakozási idő a digitális protokoll frissítésére 2026. április 13-a. Most akkor mindenkinek életben kell maradnia április 13-áig? Segítség nélkül? Fiam, ez reménytelen. Azt hiszem, jobb lesz, ha visszatérünk a régi gyógymódokhoz. A legjobb gyógyír a hazai egészségügy ellen. A kreatív menekülés. Légy vidám, kiszállsz, szupermegás, oszd meg a posztokat, mutass meg valami mást, egy sokkal jobb életet, hiszen ez mind jogos. Ne is figyelj oda, mit mond, csak túl okos. Szerintem azból